és a növények illóolajtartalmát vizsgáljuk. Ehhez szükségünk van egy narancsra. A narancsról mindenki tudja, hogy kellemes illatú, különösen, hogyha a héját megtörjük. Szükségünk van még tárgylemezre és fedőlemezre, amivel majd a metszetet lefedjük, valamint glicerines vízre, a metszetre cseppentjük, hogy ne száradjon ki, és szükség van egy zsilett tengelyre, amivel a metszetet készítjük. A narancs külső burka bőrszövet, méghozzá bőrszerű, bőrszövetből áll, és amit látjuk, sárga színű. Ebből a külső burokból veszünk le egy darabot, és megpróbáljuk egyenesre vágni, majd pedig nagyon-nagyon vékony kis metszetet zsilletrengével készíteni. Ezt a metszetet ráhelyezzük a tárgylemezre, cseppentünk rá a glicerines vízből, és fedőlemezzel óvatosan, hogy lehetőleg levegő buborék ne kerüljön bele, alá lefedjük. Ezután mikroszkóppal vizsgáljuk. A mikroszkopikus metszeten jól látható az olajára. Az olajáratot körülvevő sejtekben lehet látni a sárga színanyagokat, és ezen a metszeten nem nagyon lehet érzékelni, de a sejtekben még sárga színű kis olajcseppek is találhatók, amelyek ebbe a járatba ülnek, majd a járat pedig kivezeti a külvilágba, tehát kiszakad és kivezeti a külvilágba. Az olajjárat a sejtfalak feloldódásával keletkezik.